Sziasztok! Sziasztok! Funhole Lumibrix külön kiadásunk következik. Zsoltival, csak hogy legyen a beharangozó, ugyanis 4 készletet láttok itt előttünk felsorakoztatva, 4 kis zseniális készletet, azt elmondhatjuk, és ugye a volt Funhole már most újonnan Lumibrix Hát nem csodálom, hogy váltottak nevet, mert igen, ezt akárkinek megemlítem ezt a Funhole, baszki. Aki érti. Igen, az rögtön tud asszociálni valamire. Ugye hiába Funhole, azért az Funhole-nak mondom is azt, hogy az mindig úgy fordítom, hogy mókajuk, az úgy nagyon hülye hangzik, úgyhogy ez a Lumibrix azért ez nem árt, hogy átváltottak, ezért sokkal jobban hangzik. Ha jól tudom, ő már Lumibrix, nem? Igen. Égis alatt jelent igen, meg. de érdekes, hogy az acskók benne még Funhole-osak. Igen, ott még nem tehát váltották a szeparátor is Funhole-os, tehát hogy azért még visszaköszönnek, sőt még a leírásában is talán, mint hogyha azt említenék. Igen? Úgyhogy tehát még pedig ez a legújabb készletük, az egyik. Ez újabb. 2 új van, a bank meg ez, és ez igen. Én azt hittem, hogy itt már akkor teljesen más a nem. Ugye a legújabb, azt úgy kell érteni, hogy a western tematikában. Igen, a tematikában. Mert ez itt mind az ő Old West igen. témájukhoz tartozik, ugye a western téma. Ugye Zsoltot is ezt fogta meg leginkább, meg nekünk is van ilyen készletünk. Ugyanis ezt már, aki az élőt látta, ezt élő adásba raktuk össze Csabival, azt tudhatja, hogy minket is, meg Zsoltot is meghívta a Lumibrix a Creator programjában, ami szerintem egy nagyon nagy szó. Tök jó, mert az egyik legminőségibb márkáról beszélünk. Igen, engem nagyon meggyőztek egyébként, én ezt a készletet kaptam, ilyen welcome készletként. Mi meg ezt kaptuk. És hát igen, engem rögtön meggyőzött. Én előtte is láttam már a postahivatalt itt ott, hátul mögött volt annak idején, azt úgy nézegettem, nyilván a figurák azok olyanok voltak, hogy nekem az egy kicsit durva, bár pont ezt le is írtam mostan, mert írtam már a leírást ehhez, vagy bemutatót, hogy valamelyik nap láttam egy sorozatot, és abban volt egy ilyen fejű ember, mint amilyenek ezek a figurák, ez a ilyen nagyon szélesített az állkapcsú. Nagyon széles állkapcsú valaki, úgyhogy mondom, hát akkor ez szavunk nem lehet igazából. Igen, akkor most már csak a kezével kéne kezdeni valamit, de én úgy hallottam, hogy ők ezt tervezik is, hogy meg fogják változtatni. Lesz egy revamp rajtuk, egy új gondolás. A kezekkel szenvednek legtöbben egyébként. Csoportban, amiben ugye benne vagyunk mi is a WhatsAppos csoportban, ott beszélték ezt, hogy ez mindenkinek probléma, ez a kéztartás, hogy nem tudnak vele mit kezdeni. Az, hogy fix a keze, az íves kéz, az még el is megy, de hogy a kézfej miért van egy olyan ívben tartva, hogy egyszerűen egy ekkora emelést lehet megcsinálni max, és akkor az még úgy jól néz ki, de például itt ezen a fickón látjátok, hogyha ennél feljebb emelni a kezét, akkor már teljesen vakvilágba lövöldözni a pisztolyával, de mondjuk pont a westernes téma az, amihez jó ez a csípőletett csípőből tüzelős. Meg sokan panaszkodnak, és én is így jártam az első szettjeimnél, hogy beletörtem véletlenül a kezet, vagy a kézfejet, nem tudom ki, vagy rosszul raktam össze, mert ezeknél nagyon kritikus, mindig mutatja a képe, hogy melyik kézfej, igen. Hogy meg melyik kéz, hogyan. Ja igen, és ráadásul nem is úgy van, mint a Legónál, hogy a kézfej az tök ugyanúgy néz ki mind a két oldalon, hanem az egyik oldalon errefelé áll, a másikon meg és nem mindegy, igen, melyikbe rakod. Igen, és akkor utána nagyon nehéz kiszedni, de hála ennek azért tapasztalt már a cég, és mindig töménytelen mennyiségű kezet raknak így pótalkatrészként. Pont ez a készlet volt az. Ennél figyeltem, meg lehet, hogy a többinél is így volt, nem tudom, mert ott csak úgy egybe nem raktam össze, de pont ennél volt az, hogy egy komplett ilyen kéz, 2 kar volt pluszba egybe? A szethez adva. Nem, hát külön-külön, de az van, tehát most ennél is minden figurának. Arra már úgy odafigyeltek, hogyha esetleg eltörnéd, akkor van egy... Minden figurának van 2 pluszba, hogy meg kész fejből is egyébként, hogyha esetleg valahogy úgy rakod bele, igen. Már azt lehet forgatni benne. Hát én amikor ezt először összeraktam, ugye nekem ez volt a legelső készlet, amivel találkoztam úgy, hogy építeni is a Lumibrixen belül, akkor én a csajnak 2 balkezet raktam, tehát az úgy látszott is, hogy olyan idétlenül fog dolgokat. Nem mintha most olyan fantasztikus lenne, hogy megtartja, de igen. A másik nagy problémám ezzel a kézfejjel, hogy kicsit olyan, mintha nem ezekre az alkatrészekre lenne gyártva, vagy tehát nem lenne meg az a Lego szabvány, ami azt az ívet kéne tartsa, hogy a kiegészítő könnyen belemenjenek a kezébe, mert ez például
ennek a nőcikének ezt a kettőt a kezébe szenvedni, nagyon kemény meló volt, és ki se tudom most már szedni. Tehát, hogy ő már az életét így fog elélni, hogy az ott lesz. Tehát ha belerakod a kompatibilis Mert félek, hogy kiegészítőket, eltöröm. akkor utána jó nagy nehezen, akkor utána nem tudod kiszedni belőle De őket. ez mondjuk nem kompatibilis, ez benne volt a szedbe, de igen, ezek ugyanazok a méretek, mint a Lego. Tehát azért mondom, hogy igen. És de ha már a minifigébe belekezdtünk, akkor még annyit, hogy de egyébként a printek azok szépek. Gyönyörűek, nagyon jó. Tehát gyönyörűen néznek ki. Meg maguk a ruházat minták is, tehát nagyon autentikus az egész, tényleg el van kapva a vonal, nagyon hangulatos. Korhű, az biztos, tehát erre egy szavunk nem lehet. Egyedül az alak, meg ezek a kis mechanikai dolgok. Az alak, meg a mechanikai dolgok, de látod, azért itt is be lehet őket úgy állítani, hogy valami történetet, valami kis szituációt el tudjanak játszani. Amit még én nem kipróbáltam, az az, hogy a lóra ráültettem én nem tudtam ráültetni. Te ráültettél? Nem, de hogy elvileg ugye ezek a figek nem is ültethetők rendesen, ugye ez is még egy mert hogy ennek ugye az lenne a lényege, hogy itt van egy ilyen vékony csík a lónál, a ló testében, ugyanúgy, mint a Legónál, csak ott ki van hagyva, itt egy vékony csík van, és akkor erre kéne ráüljön az emberke, úgy, hogy van egy 1x3-as plét beszúrva ide a hasához, és akkor a lábát azt arra kéne tenned. Csak egyszerűen annyira közel vannak a lábai, hogy szét kéne feszíteni hozzá őket, de és nem lehet, mert azok ugye pedig meg olyan képet láttam, ahol ágaskodik a ló, és akkor rajta ül az ipsi. Jó, hát rendben. Tehát, hogy valószínűleg ugye a dobozképeken lehet, hogy csinálnak olyan dolgokat. Meg lehet, hogy egy fotó erejéig rajta is marad, aztán lelövi magát róla. Igen. Tehát összességében egyébként tök jó. Hogyha megszokjátok az alakjukat, meg szerintem tényleg a kezükkel van ugye a legnagyobb probléma, igen. Utána azért hozzájuk lehet szokni, de érthető a döntése a Lumirixnek, hogy nem szerették, tehát ugye ezeket a gyártókat nem is emeli ki még abból a minőségi körből, mint Fantasy Lumirix, hogy törekednek tényleg arra, hogy bármiféle jogi hercegurcát procedúrát elkerüljünk. Itt megmutatnám ezt, hogy például a ló az több részletből áll össze, van egy fej, meg a két oldala. Itt a bocinkót. Igen, és itt ennek a hátsó lába mozog. A Legónál én úgy tudom, hogy az első láb mozog most már, mert ugye vannak ezek az új típusú lovak, a régieknél semmi nem mozgott, csak így álltak fixen. Ugye itt látjátok azt a vékony részt, ahova be kell rakni a plétet ide a hasaljára. Ez például, ez is mekkora, hogy ez nem csak így itt rajta van, nem csak így itt rajta van, hanem de jó. Ez így mozogni is tud, tehát egy kicsit ilyen élethűbb hatást kell, hogy egyébként tud menni a lovon. Hát mondom, ezt így érdekességből kipróbálom, hogy ez most csak így oda van építve, vagy valami, de nem, ez pontosan passzol ide. Tehát, hogyha leveszem a szekeret, és ide belerakom a rudakat, akkor pontosan odaillik. Rá tudod lenni. Tehát ez nem egy ilyen kamurúd, nem egy ilyen kamuhám, hanem tényleg oda passzol. Na, ezek azok a kreatív megoldások, meg tervezési megoldások, amik miatt imádjuk. Szeretjük nagyon a Lumirix-et. Szerintem akkor csináljuk azt, hogy azért egy picit beszéljünk már az adott készletekről is. Jó. Hát azért vannak itt előttünk, ezek piciket oldjuk, és ha már az van előtted, akkor kezdjük itt a kis postakocsival. Ez a legfrissebb készlet, ami hozzám. Az még talán benne van a képben, kicsit lehet, hogy húztod. Hogy biztos, hogy ne csúszson ki belőle. Igen. Ez a legkisebb készlet jelenleg nálam, ami van. Nem, mert ez talán egy pár darabban, de ez így nincs összerakva. Igen, itt még van egy. Van még egy plusz, ami el sem kezdtem, de hát megmutatom, hogy azért lássátok, hogy van egy ilyen. Nagyjából a két kocsinak az felépítése ugyanaz, ahogy így ránéztem képeknél, tehát ugyanez az ív van meg hagyva a postakocsinak. Igen, hasonlít, nagyon hasonlít. Rá, vagy valami. Színvilággal. A színvilág, ami eltér, illetve hát maga ez a kerék megoldás is talán egy fokkal másabb lehet a kettőben. Így ezt így megmutatom. Ez nekem nagyon tetszett egyébként, ezt neked is mutatom. Hogy úgy van megoldva, mint hogyha tényleg egy tengelyt látnál. Tehát ezt a Lego ezt egy módosított pléttel oldja meg, és arra rakod rá a kereket. Itt meg viszont ez ki van találva, hogy egy ilyen technik vázra pakolod az egészet. Baromi jól néz ki, nagyon jól néz ki. Nekem ebben az egy készletben az egyetlen negatívumom ezen a részen volt. Igen, a lónál, vagy ahol ahol összekapcsolódik a ló az egészet. Tehát maga a ló az rendben van, meg ez a hám is rendben van, meg ahogy ez itt össze
kapcsolódik, ezt ugye lehet egy kicsit előrébb-hátrébb húzni, ez most teljesen hátul van, és látod, így is feszül egy picit Igen, feszül igen. Ami azt eredményezi, hogy a lovakat így egy kicsit meg tudja emelni. Nekem legelőször igen, úgy feszült. Minimálisan igen. Egyébként így is föl vannak. Igen, nekem a legelőször, amikor összeraktam, annyira feszült, hogy teljesen így álltak a lovak, tehát nagyon nem örültem neki. A probléma az itt van, ezt a rudat kell berakni, de ez úgy van ez a rúd, megpróbálom úgy megmutatni, hogy talán látszódjon, igen, így látszódni fog, hogy ez belemegy egy technika alkatrészbe, amiben van egy pin. Abba csatlakozik. És ez a probléma, ez nálam is előfordult már a stúdióban való tervezésnél, hogy ezt a stúdióban simán be lehet nyomni tövig. Itt meg nem. Vagy legalább félig. Itt viszont nem. És itt ez a plusz, ami itt keletkezik, ez a plusz táv, ez már túl sok ahhoz, hogy pont elég ahhoz, hogy feszítse a kötelezetet, de látjátok, most már annyira nem feszes, tehát most egy kicsit így toszigáltam csak a legmelsőbb mávuk az, ami egy millire van igen. Az asztal felett. Ez volt még egy olyan rész, amit nem tudtam, hogy akarnak, mert elvileg ezt ide kéne berakni. Én úgy vettem észre erre a kis akármire, de akkor meg ezt a rudat nem lehet berakni a helyére, mert hogy ugye ott van egy plusz anyag, ami miatt nem engedi be a rudat. Úgyhogy én úgy voltam vele, hogy jó, akkor maradjon így, és ez végül is lehet úgy, hogy ugye azzal adja az ívet a lovaknak, hogy haladjanak már. Jó. De egyébként jól elnéz ki. Egyébként ez egy nagyon, nagyon jól átgondolt, nagyon jó, és nagyon stabil. Én ettől tartottam még... emelgetted, oldalra fordítottad, és tartottam még, hogy esetleg szétpereghet, vagy valami lehet vele. A tetejét azt így egy az egybe le lehet venni. Ugye az a csomagtér, úgymond. Igen, ez a csomagtér. Ennek itt a tetejében is van egy lámpa, van egy érzékelő, és akkor ez, amikor kapcsolódik, akkor tudja felkapcsolni ezt a lámpát. Amúgy alapvetően ez a két lámpás az, ami világít. Nekem ez is nagyon tetszik, ez a megoldás, hogy ez így rajta van. Nyilván nem fog rajta semmit, tehát látjátok, hogy azért nem szoros, de magához az a realisztikussághoz de annyira élethűbbé teszi, hogy teljesen jó. Ami nekem fura volt, hogy itt ebben a ládában van egy pisztoly, egy kolbász, és egy ilyen egyszer egyes tál, ami hát most vagy kenyér akar lenni, vagy sütemény, vagy valami kétszer sült, vagy ilyesmi. Ezt én megpróbálom oda is megmutatni, hát ha látjátok. Zseniális. Tehát, hogy ha kirabolják a postakocsit, akkor nagyon-nagyon hoppon lesznek igen. Mekkora kis geg. Igen, ez egy nagyon jó kis geg. És muszáj vagyok oda szúrni. De tudjátok, hogy szerettük azt a készletet, és még így is ebben a készletben több dolog van a ládában, mint a Fekete Gyöngyben. és nem ez az egyetlen láda benne, ez benne a szóró, mert itt is van egy láda, és ebben is van. És abban is van. Abban is van. Hát kész. Ebben van két ilyen kis valami. Ezt nem tudom, hogy ez a módosított tálelem, ez mit szolgálna, tehát hogy ez mire akar utalni, vagy mi akar lenni. Ez a kis egyszer egyes tál, ami benne van, ez viszont meg van printelve, és ez a bankra Easter egg, mi? Ez a bankra. Mert ez a bank előtt jelent meg, ugye, ez a készlet. Igen, a Lumix előszeretettel rak bele utalásokat a készletekbe. És ez nekem nagyon tetszik, ezek a kis odamutatások egy-egy készletnél, és ez több készleten is észrevehető, nem csak ezen. Úgyhogy ez nagyon jó. Maga a kocsi, hát leütetem most. Úgy is le akarna onnan huppanni. Maga a kocsi az belülről így néz ki. Tehát van benne egy széf, van benne egy pad, ahova le tud ülni maga a figura. Én annyit hiányolok, hogy ide kellett volna szerintem még egy embert rakni. Valakit, aki a postakocsin belül. Igen, valami katonát, vagy ilyesmit, mert abból nagyon keveset látok. Tehát, hogy megint itt ugyanaz az arány kezd eltolódni, mint a kalózos legóknál, hogy a kalózos legók idején, amikor azok megjelentek, akkor a kalózokból sokkal több volt, mint a katonákból. Tehát, hogyha megnéztél egy készletet, akkor abban volt 3 kalóz, 4 katona esetleg. De úgy összességében, hogyha kis készleteket nézted, akkor a kalózok többször jóval nagyobb fölényben voltak, mint a katonák, illetve ebben a csak figura dobozokban is több kalóz volt, mint katona. És itt is ezt látom a Lumi Britnél, hogy nem nagyon vannak serifek, katonák. Tehát jó, persze van a serif hivatal is, abban van 2, de hogy nincsenek arányban. Nincsenek arányban. De jól lesz ki. Viszont az még elmondható, hogy ki lehet pattintani ki lehet venni a széfet, és ez baromi jól néz ki. Nagyon jó hozzá ezt a hangulatot, mert ugye ez a zöld, ez a méregzöld, ez a kornak megfelelő. Próbálj már meg kinyitni.
Ne mondd már, hogy még van benne mechanika. Ezzel van az el. Úgy már ki tudod, hogyha azt eltekered, De amúgy nem, mi? de amúgy nem. Zárd vissza, tekerd el, és próbáld meg. Tehát ez egy olyan filléres megoldással van megoldva, hogy az életben nem jöttem volna rá, hogy ezt így meg lehet csinálni, de nyilván aki ezt így benne van, az látja, hogy gyakorlatilag egy ennyi. Ennyi. Hogy ezt így elfordítom, Igazából és ajtózáró ennek a panelnek a kis bütykében elakad, és már nem lehet kinyitni. Zseniális részlet. Tehát egészen elképesztő. Nyilván van benne valamennyi, összvisz ennyi. De van benne. Tehát, hogy oké, tehát valami, ami egy kis drága követ. Igen, van benne egy kis drága kő, meg egy aranyrút. Tehát, hogy... Én tettem volna még bele, mert férne bele, tettem volna még bele ezt a egyszerkettős, ami pénznek van nyomtatva, igen. Valamelyik készletben van, azt hiszem talán ebben, és én abból még tettem volna bele 2-3-at, hogy azért mégis úgy azt a robosztus valamit megmutassa. Az ajtók nyithatók, minden printelt, egy darab matrica nem volt rajta, és a printek minősége nagyon-nagyon jó, kiemelkedően jó. Tehát azt hiszem, most már bőven felköthetné a gatyát a Lego. Itt a szőnyeget fel lehet emelni, mert a szőnyeg alatt van egy újabb kis easter. Zseni. Tehát hány darabos készletről beszélünk egyébként? 300 körül 350 körül, vagy valami. És nézzétek meg, hogy tele van nyomva kis apróságokkal. És van benne egy ilyen printelt elem, ami szintén a bankos készletre utal. Ezt neked is megmutatom, hogy hol találják a széfet, hol kell kirobbantani, meg valami ilyesmi. A terv van, mert ugye ez egy bankrablásos készlet maga. A bank lényegében. Igen. Na. A terv maga ott van benne. Tehát ez megint egy olyan szintű tervezés, hogy erre nem lehet azt mondani, hogy egy szimpla készlet, ez MOX szintű tervezés. Ez nagyon átgondolt. Ez nagyon jól mondod, és nekem is ez volt eszembe, hogy ennél visszaköszönnek azok a MOX szintű részletességek, amiket találunk bennünk. Tehát, hogy az odafigyelés, amivel tényleg meg vannak tervezve. Zseni, tényleg a kis lépcső, amivel föl lehet, vagy a kis létrerész, amit... Ja igen, tényleg azt el is lehetettem mondani, hogy ha már így említed a lépcsőt, mert pont ennél volt egy olyan, egy elem hiányzott a tasakból. Ugye nyilván van benne ez a kártya, amin be tudod jelenteni, és küldik is neked, de én úgy voltam elő, hogy most egy elemmel nem fogok szórakozni, kompatibilis teljesen a Legóval, úgyhogy nekem egy Lego 2x2-es elem van ide berakva alulra, nem is látszik, más a színe is, mint ami eredetileg kellett volna, de nem látszik, mert takarásban van, de tökéletesen működnek együtt. Zseniális. Tehát ezt azért el kell mondjuk, hogy ha valaki ezt vegyíteni akarja Legóval, tudom, van akinek ez szentségtörés, de mondjuk olyan szinten, hogy figura vagy valami, akkor biztos lehet benne, hogy ez működni fog. Tök jó. Zseniális. Na jó, azt szerintem kicsit rakjuk odébb, úgy, és akkor jön a kis... Az a Cowboy Camp lenne? Ez a Cowboy Camp, igen. Hát én már most csak az elejét, bocsi, majd mindjárt szépen bemutatod, de nekem az a keserű, az iszonyatosan tetszik. Én kifejezetten nem bírom a épített madarakat. Van egy ilyen 3-1-ben kastélyos készlet, nem a mostani, hanem az egyel előtti, amit kiadtak, az nekem megvan, és egyszer rosszul voltam attól a varjútól, amit abba lehetett építeni, de ennél valamiért tetszik. Ugye? Ennél valamiért tetszik, és itt is azért... Sprintelve van a szárnya. Tehát én ilyet Legónál még nem láttam, hogy azért egy ilyen alapossággal odafigyelnének valamire. Ez a fejmegoldás. A fejmegoldás is nagyon, abszolút visszaadja azt a formát, amire azt mondod, hogy na igen, ez egy western témában egy keselyű, az mindig kell. Nagyon. És maga ez a fa megoldás is elképesztően jó. Ez a kiszáradt. Nekem nagyon tetszik. Én ebben a színben nem láttam Legónál ilyen elemeket. Ezek az elemek léteznek az Legónál, csak nem ebben a színben. Szépek nagyon. Ez elképesztően jól néz ki. Ezt egy kicsit megpróbálom így kihúzni. Azért, hogy ha meg tudom úgy nektek mutatni, hogy nem fog látszódni, de itt ezen a ponton és ezen a ponton a fa ágai úgy kapcsolódnak, hogy be van rakva egy kolbász. És akkor arra van rádugva a technikelem. És ezzel és az adja ezt az ízet. Igen. Hát na. Tehát komolyan mondom, zseniális. Én nem tudom, hogy ki tervez náluk, de a csávó az nagyon kenivágja ezt a témát. Elképesztően ügyes. De így az egész összhatásra jó. De az egész tábornak is amúgy. Tehát, hogy... Ha megnézed, itt a sátron is van egy print. Szakadás lenne? Egy szakadás, egy ilyen foltozás, igen. Van egy ilyen lánc,
Ennek egyébként annyi lenne a lényege, hogy ez eredetileg ide van rakva, és akkor a ló volt hozzákötve. Tehát, hogy az itt tud magának legelgetni, és akkor nem megy el. Nekem ez is nagyon tetszik, ez a kis pici részlet. Ez kaktusz, nem? Ez egy kaktusz, nem? Ez egy technik. Ez egy technikál. Ez egy fogaskerék, de ilyen zöldben én még nem láttam. És ilyen zöldben még én sem láttam egyébként, szerintem nincs is a Legónál. Ez a gömbkaktusz lényegében, de zseniálisan néz ki. Ezt a fogaskereket, ezt gömbkaktusznak találták ki. Igen. Tehát konkrétan. És itt a pár társa, egy kicsit másmilyen. Igen, de az már épített. De hogy akkor is megint. De az zseniális az a kaktusz. Itt találunk egy ilyen kis patakot, ebből tud iszogatni a logunk, amíg ott van. Nekem, ami nem tetszett ebben a készletben, az... Mindjárt megpróbálom felszedni mégiscsak ezt a láncot. A sátrat? Azt ki lehet nyitni? Nem. Hát így ki lehet nyitni gyakorlatilag. Igen, mert van egy ágy benne. Van benne egy ágy, igen. Egy ilyen pisztoly van még oda elrejtve, hogyha esetleg álmában fel kell pattanjon az ember, akkor tudja mihez nyúlni. Az a piszkos fehér elemszínnel van ez megoldva. Ami nekem nem tetszik, az ez. Mozog. Hogy ez mozog. És amíg építjük, addig ez nagyon mozog, elképesztően zavaró tud lenni. Ezt a kis ülő alkalmatosságot kellene ide rakni, amire egyébként nem tud rájönni a figura. Tehát ezt valahogy úgy jobban át kéne gondolják a figuratervezésnél, hogy ha már marad ez a fajta a figura, akkor valahogy megoldani azt, hogy le is tudjon ülni. Hogy behajtom a lábát, és akkor le tudjon ülni, vagy úgy megtervezni ezeket a tereptárgyakat, amire ülnek, hogy tényleg odaférjen. Például, mint a postakocsi esetében, hogy pont akkora hely van, hogy be tudod szorítani, nem fog kijönni onnan. És akkor ezt tartja itt azt a tartja, hogy helyén, nem volt de az akkor majdnem szabályosan körbeforog. Hát teljesen körbe nem tud, mert van egy-két bütyök még itt. De sokkal nagyobb a mozgás. De sokkal nagyobb a mozgás, de jóval zavaróbb. Nekem ez nem tetszett benne, de az az igazság, hogy ez egy olyan készlet, hogy azért ezzel együtt lehet Persze. Állni. Tökre tetszik, hogy így belehelyezgetted a figeket egyébként a jelenetbe. Igen, itt már próbáltam, hogy valami történjen is. Ezt nem tudom, hogy mennyire fogja visszaadni a videó, de ez pulzál, ez a fény. Pulzál. És ez ugye már az ő tegnapi építésüknél is kiderült, hogy van egy ilyen része. Nekünk is itt van. Itt ez is halványodik, erősödik, pulzáló fényben van benne, tehát... Igen. És ugyanez megtalálható majd ennél a készletnél igen, ott is. Ott van. Van egy ilyen postakocsink, gyakorlatilag ez adja a fényforrást, ezen van rajta egy olyan elemtartó, amit ti is használtatok tegnap az építésnél. Ezt, hogyha leválasztom, akkor csak a postakocsi világít. Ha rajta van, itt a sziklán, ott van egy érzékelő, akkor adja tovább a világítást a sátorra és a tábortűzre. Ezek az érzékelős megoldások egyébként zseniálisan működnek. És most sikerült egy a Fanwornál, Lumibrix-nél, tehát hogy ezek nagyon jól működnek. Igen, talán egy picit meg, de hát ha más nem, le van fotózva szerintem igen, neked, úgyhogy azt ide bevágom. De itt erre a pontra kell rárakni. Tehát ez a szikla, ez kimondottan csak ezért épült, hogy az oda rákerüljön. Az instrukcióban ez a növényzet, ez idébb kellene tenni. Viszont ez azért nem jó, mert amikor ezt rá akarod rakni, zavaró, akkor a kereket nyomja. És nem tudod úgy rányomni, hogy érintkezzen rendesen. Ja. Úgyhogy én ezt odébb raktam, igazából nem osztámszor az a összképen, viszont ugye sokkal egyszerűbben vissza lehet tenni a és itt szeretném, hogy leemelted, szemet szúrt. Dávid, neked szeretném ajánlani. Itt van a készletben. Kígyó. Tehát, hogy tegnap hiányoltad az aranybányánál, itt van egy nagyon szép kígyó. Ez egy visszatérő motivum egyébként, mert itt a Banditcamnek az aljában is van egy darab. Nyelve kiöltve, szépen, úgyhogy elégedett lehetsz. Szeretnél esetleg Lumibrix-es hangos készletet? Most már tudjuk, hogy ez volt a... Tehát van benne kígyó. Eddig ez volt a visszatartó erő. De és hogyha így belenézel, akkor látod, hogy ott is van egy lámpa, illetve hogy ki van dolgozva a belseje. Ezt én azért abban sajnálom. Is láda, meg stb. Csak nem férni hozzá. Igen, nem férsz hozzá. Én ezt akartam mondani, hogy ezt sajnálom csak, hogy ki van dolgozva a belseje, és egyszerűen nem férsz hozzá. Itt, ezen a ponton... Ja, tényleg. Ezen a ponton, hogyha megnézem... Ott lehet kajálni. Itt van a kaja kirakodás, ugye nagyon jól meg van csinálva ez a kis lehajtható, egyébként ezt így fel lehet hajtani, be lehet hajtani a lábát, tehát hogyha nincs rajta a kaja, akkor ezt itt teljesen felhajthatjuk ide a postakocsira, és nekem még ez a részlet nagyon tetszett. Ez egy ablakkeret, amiben bele van rakva 3 mély tányér. Ez nem tud bütykön szorulni, hanem a mérete miatt beszorul oda, és nem jön ki. És hát ez valami zseniálisan jól meg van csinálva. Nagyon tetszik.
Viszont ez nem volt annyira stabil összeszerelés közben. Ő régebbi készletük is. Igen. Tehát, igen, de igazából, tehát látod, így maga az egész az stabil, meg mit tudom én, de itt például vannak olyan részek, ahol csak egy büttyök fogja ezt a díszítő elemet, és akkor ez el tud mozdulni, el tud deformálódni másik irányba. Tehát ezek nekem annyira nem tetszenek, illetve hogyha itt nem tudom, hogy ezt visszaadja a videó, a kábelelvezetés is olyan, hogy itt azért itt lelóg, itt sincs semmi, ami fel tudja rögzíteni a ponyvára, és magát a ponyvát összerakni is egy kényszenvedés volt elsőre. Utána meg ráhelyezni. Utána, hogyha ráérez az ember, akkor azért össze lehet ezt pattintani, de az, hogy így rányomni, és akkor megy szét minden a szélrózsa minden irányába. De egyébként nagyon jól néz ki. Ez egy rendkívül jó készlet egyébként. Nagyon hangulatos, nagyon adja a western vonalat. Én amikor ezt összeraktam, akkor eldöntöttem, hogy én az összeset fogom ebből szerezni, mert egész egyszerűen ez megéri. Élmény volt építeni is. Én nagyon rég éreztem már ilyet egyébként, hogy maga az élmény is, vagy igen, maga az építés is egy élmény. A Legóval kapcsolatban is csak egy-két készlet van mostanság, aminél ezt el tudom sajnos mondani. Inkább úgy összerak, hogy jó, nagyon jó technikák vannak ott is, meg lehetne belőle tanulni, de valahogy nem hozza azt a gyermeki élményt, mint ez. És hát ez a táborfűzés. A Lego az teljesen visszavett a western vonalból. Abból teljesen megszüntette, igen. De igazából amíg volt nekik, addig sem volt ilyen szintű. Nem. Tehát ez egy MOG szintű építés, az, ami nekik volt, az meg a Lego stílusában egy klasszikus játéképítés, tehát ez a minden nyitott, minden egyszerűre van véve, hogy a gyerek is össze tudja rakni. Szerintem ezek nem véletlenül 16 pluszos készletek, szerintem pont emiatt a megoldások miatt, az építési technikák miatt, vagy esetleg ennek egy gyerekhez nem lenne türelme, hanem így rárakná, megtörés. Meg a LED-del figyelni kell, meg a LED-del mert azért vannak. De egyébként látjátok, hogy itt sem látszik. Semmi. Itt tudok mutatni neked egy pontot, de igazából ezt ő sem vette volna észre, nem mutatok rá. Nem, tényleg minimális. Tehát, hogy annyira jól meg van oldva. Amit tegnap el akartam még neked mondani ott a chatbe, amikor építettetek, hogy nem csak az a lényeg, hogy van speciális elem, hogy el van vezetve, de hogyha megnézed, vannak olyan sztaros elemek, hogy a alján, ami van, az a kerek, az is meg van vágva. Igen. Hogy alatta is tud vinni úgy a kábelt, hogy abszolút ne tudja megvágni. Hozzáteszem, hogy a kábelek nagyon erősek, tehát hajlítgathatóak, állíthatóak. Meg, nagyon jó. Meg ugye ugye ezt kitértünk az élőbe is, hogy rengeteg olyan elemük van, ami egyedileg gyártott, igen, tehát hogy más az ívük, stb. Ugye ezzel is elkerülendő ezt az öntőforma licensz szabadalmat, és ugye azok is úgy vannak kialakítva, hogy azoknál a kis hajlatoknál simán elfér a kábel is alatta. Tehát, hogy... Meg nem tudom, hogy itt most fogok-e tudni neked, de tudom. Például ez az elem, ez a Wedge Plate néven fut a Legónál, de ezen itt van 3 bütyök. Nekem ez annyira tetszik, hogy ebből csinálnak olyat, ami teljesen Tehát, hogy én ezeket mindig értékelem, amikor egy gyártó hajlandó teljesen új elemeket is behozni a köztudatba, vagy az építéseibe, mert úgy érzi, hogy erre mondjuk egy Lego elem nem lenne képes, vagy nem lenne szép vele, vagy valami. Igen. És egyszerűen ez egy tök jó dolog. Tök jó. Úgyhogy erre a készletre is elmondhatjuk, hogy annak ellenére, hogy a cégnél picit régebbinek számít, egyszerűen zseni. Meg, hogy az építésnél itt azért oda kell figyelni a szekérnél. Igazából ezzel a részével abszolút semmi gond nem volt, ez nagyon, nagyon könnyen egybe pattannak az elemek, nagyon tartósak, nagyon jók. Talán a visszaszedésnél, talán néha valahol túlságosan is egybe pattannak, mert hogyha vissza kell valamit szedni, akkor azért ott van ahol előködni kell. Igen. Na jó, akkor azt is szépen odébb, és akkor igazából a legnagyobb méretű készlet ebből a 4-ből, igen, ez a bandita tábor. Nekem jelenleg ez a legnagyobb készletem, de már úton van a bank, úgyhogy az lesz. De az a témán belül is a legnagyobb majd készlet. Azt is elhozod. Igen, és bemutatjuk, mert fúra is kíváncsi vagyok. Ez volt az a készlet, amit én, amikor először megláttam képeken, ugye ez tényleg egy viszonylag új készletük, akkor azt mondtam, hogy nagyon jól néz ki, de nekem képekről a fa nem nyerte el a tetszésemet. Jó, ez át van alakítva ez a fa egy kicsit, mert tehát rá van építve ez a kis platformrész, meg egyéb dolog, de hogy láttam már sokkal részletesebb, meg szebben kidolgozott fákat is, de itt szerintem nem ez volt a cél, meg ők direkt ezt a koncepciót alkalmazták, és egyébként hozzáteszem, hogy így élőben, hogy látom, nem azt mondom, hogy teljesen elnyerte a tetszésemet,
mert azt a véleményem nem változtatja meg, de összességében egyébként összhatásilag így a szettel nem néz ki rosszul. Egyáltalán nem néz ki Igen, rosszul. többször említettük itt az előzőek kapcsán, hogy boxszintű építés, na ez a felsz pont nem az. Tehát ez az egy felsz kivétel alóla, hát igen, ez olyan, amilyen, de... Hát a funkciónak van most jelenleg alárendel, szerintem. Igen, de igazából, hogyha megnézed a méregdrága, most már méregdrága Evok falu készletet, aztán Hát azért ott is a fa nincs nagyon kidolgozva, tehát ott sem kapod meg ezt. Ami nekem itt rögtön érthetetlen volt, amikor már teljesen kész volt a készlet, az ez. Távcső? Hogy egyszerűen nem értem, hogy ez mi akar lenni, mert távcső nem lehet, mert van benne egy lámpa. Ja, hogy világít. Látod, világít. Keresőfény. És reflektor meg abban a korban nem hiszem, hogy volt, hogy azzal nézték, hogy figyelj már, ilyen valaki fejlett bandita. Ez egy nagyon-nagyon fejlett bandita tábor, ezek nagyon kitalálták maguknak. Mert távcsőnek mondanám így hátulról. Én is távcsőnek mondtam volna, addig, amíg a világítás be nem kapcsolt ott rajta. Igen. Egyébként itt oldalt van még egy fákja, ez baromi jól néz ki. Itt felül egy madár. Ezt a leírásban is, amit írtam, nehezményezem, hogy nem tudom, hogy ez mi akar lenni. Igen. Míg arról a másikról simán felismered, hogy kesei. Ez egy madár. Ez egy madár. Viszont maga a megoldása jó pufa, hogy a sapkának a tolldíszéből van a szárny. Igen. Tök jó. Tehát az nagyon jó. Vannak rajta azért ágacskák, itt is, ott is. Van még két, akkor már a fákról beszélünk, van még két fánk, ami még a lehelettől is mozog. Igen, ez pont jó példa, mert ezt is említettem a leírásban, hogy ami még nincs kint, de majd hamarosan kikerül, hogy ez a Technic Pinnel való csatlakozik. Technic Pinnel csatlakozik, ugye ez egy ilyen 2x2-es alapon van, annak van egy pin, és abban van beleszúrva maga a fa. Na most pont ez a faépítés volt egy problémás rész, és ez szinte a legvégén van, úgyhogy olyankor már az embernek ugye a türelme kezd egy kicsit megkopni, mert hogy ebbe egy ilyen rudat, egy ilyen hózelemet kéne végigvezetni, hogy egyben tartsa a fát. Hát nem, attól is ugyanúgy lecsörne, csak nem tudnád nem peregne darabokra. Hozzáteszem, a kicsibe én már abszolút ki is hagytam, mert egyszerűen a 5., 6. ilyen darabnál, amit rá kell, egyszerűen nem megy tovább. Igen. És ez nem a gyártó hibája, mert ez a Legónál sem menne tovább. Nem. Tehát, hogy egyszerűen ez megint egy olyan dolog, ami tervező programban valószínűleg így átsúszik rajta, itt meg ugye... Igen. És igazából nagy értelmét nem látom, mert hogyha nem ütlegeled a fát, és értennéd, akkor nem esik szét. Tehát igazából nincs jelentősége. A fa kidolgozása nem túl bonyolult. Én még ide raktam volna esetleg leveleket, vagy valamit, hogy így egy kicsit így lonkorodásabb legyen maga az egész, de igazából meg tudok vele békelni. Ez van. Igen. És akkor itt a hátul, igen. Itt hátul a barlangnak van egy nyitott része, amit növényzettel van eltakarva. Igazából ezt nem látom a funkcióját, mert fel lehet ugyan nyitni így a két oldalra ezt a növényzetet, de nem fér be semmi. Tehát egy ujjam nem fér be, nem hogy kettő. Tehát, hogy nem tudok se kivenni, se berakni semmit. Ez nekem egy nagy szép fájdalom, hogy ez így van megoldva. Egy picivel lehetett volna magasabb, ráadásul nem értem, hogy akkor a figurák is, hogy menne benne 4 kézláb, hogy... Ja, igen. Pedig vannak tudszok belepakolva. Hát persze, hát ott van a kincs, meg minden. Igen. Itt elő ezt a kis csontot, hogyha itt elmozdítjuk, akkor ezt ki lehet venni. Aha. És maga a rejtekhely. És ott van maga a rejtekhely. Most rögtön a csapda van befordítva, csak azért néztem meg, itt felül van egy lyuk, úgyhogy így lehet látni, hogy éppen mi van beforgatva. A csapda van beforgatva, de ezzel a kis alkalmatossággal el lehet fordítani, mondjuk nem akkor, amikor itt áll mellett az ember, mert akkor nem félsz hozzá. El lehet ami egy farönk lényegében egy tuskó. Zseniális. És akkor ott van a kincs. És így mondjuk ehhez hozzáférsz, tehát itt tudsz venni, meg hozzá tudsz rakni belőle magára a tárcsára, de hogy ez is milyen jó megoldás, hogy ez így benne van. Nekem nagyon tetszett, én imádtam, már a fotókon is, amiket még mielőtt megrendeltem volna, láttam. Nagyon jó pofa. Van itt egy doboz dinamitunk, tehát hogy ez is printelve. De mindennek a kis konzervdoboznak is printelve van. Azok voltak a zseniális részek. Szardíniás doboz. Van benne babkonzerv, hát ugye rögtön Bud Spencer jutott eszembe, meg a western filmek, meg van benne húskonzerv, illetve itt, na ez az, ami fennakadta egy kicsit, hogy olajos haj volt már a western korszakban.
Mert ez kajakra az. Az egy szardinia, és meg is van bontva. Igen, és meg is van bontva, igen. Ez tök jó, zseniális. nagyon jó. Tényleg. De itt is megvan ugyanez ezek visszaköszönnek, ezek is táborhelyek, ezek Igen, minden igen. készletnél. Ugye itt is a kis fákkal, ülőalkalmatosságként használva, kis gombákkal, azok is tök jól néznek Igen, ki. igen. Meg ott egy kis pisztolyka benne van ott a szardíniás mellett. Itt a tárolódobozban is van egy, ugye ide, gondolom ez azért van itt, hogy ide kell lerakják a rablók a fegyverüket, mert odabent lehet kártyázni, kártyalapok vannak a kis sziklára rárakva, ilyen tájra nyomtatva, és gondolom, hogy nehogy lelőjék egymást, hogy csaltál a kártyán, ezért le lehet rakni a fegyverzetet, ez nagyon jó pofa. Egyetlen hibám, hogy nem tudom beültetni az ember, pont nem fér be se a nő, se a faszi. Úgyhogy, de maga ez az átgondoltság, ez nagyon tetszik, ezt imádom. Ezt nekem mutatom először, mert ott úgysem biztos, hogy fog látni. Látod, hogy van egy nyomtatott sörös üveg, és van egy térkép. A térképen rajta van ez a tábor, rajta van az aranybánya, és utána rajta van a bank. És az egy ilyen útvonalat mutat, hogy mintha ez is egy terv lenne. De ebben nem ez a zseniális, hogy ez is így oda megy. Most ide már nem fogok tudni benyúlni, de ezt a fotókon majd fogják látni, ha megcsináltam, vagy kiadtam a cikket, hogy ezt a táblát ezt le lehet így hajtani, meg lehet fordítani, és vissza lehet hajtani. Tehát gyakorlatilag a tervet el tudod rejteni a nem kívánatos szemek elő. Zseniális, hát ez kinek jut ilyen eszébe tényleg, tehát hogy... Megint visszatérünk el, hogy ez olyan aprólékos, odafigyelt tervezés, hogy... Igen. Mind a két pisztolyát ide beszarok. Van egy kis keep out printer táblás. Igen, ez is nagyon jól koponyából kialakított madárjesztőnk. Kis lánc is rajta, hogy na, vedd komolyan öreg innen haladjál. És most, hogy megfordított tűnt fel, hogy itt ezek printelt, ilyen levél elemek? Igen. Hát ezzel akarja mutatni, hogy merre lehet menni gondolom a barlang felé. Ja. Gondolom ez az építés szempontjából. Nem, csak hogy érdekes, hogy de lehet, hogy egyébként ez van, amit te mondtál, hogy leszokták fel, nem tudom. Jó, ahhoz mondjuk nem elég dús, de hogy sziklák meg levelek vannak printelve ott arra a nagy plate-re. Úgyhogy így most, hogy láttam, az első ellenérzéseimet, amit leginkább a fa okozott, ez a set most egyébként ez teljesen eloszlatta. Tehát így, hogy látom a funkciókat benne, ezeket a kis apró gegeket, minden, hogy ezek annyit dobnak rajta. Rengeteget. Nagyon jó pofa, egyébként már rájöttem minden esetre a növény, mert itt kellene lenni. Nagyon jó pofa. Még ezt szeretném itt kiemelni, ez nekem nagyon tetszik. Ezt már láttam másnál is, ezt a fajta létre megoldást. Stúdióban én nem tudom ezt összerakni, mert nem lehet úgy fordítani az elemet, hogy bele kattanjon a két rúdba, de így fizikailag teljesen egyszerűen össze lehet rakni, tehát nem lehetetlen megépíteni, lehet, hogy egy nálam profibb stúdióban is összerakni. És ugye, hogy ez az egész egy odvas fának a törzséből van. Én ezt végig azt hittem, hogy egy szikla. Aztán amikor rákerült ez a szintén printer fedél, akkor láttam, hogy ugye az évgyűrűk ott vannak rajta a fába, hogy ez egy hatalmas fának az odva, és abban van így kialakítva ez az egész. Mondjuk nyitlángot én ott azért nem használnék, én nem mernék, de hát nyilván akkor még más volt az EU előírás ilyen szempontokból. Igen, de nagyon jó. Igen, nagyon jó készül. A másik problémám az volt vele, itt van az elemtartó tálca, ezt direkt nem húzom ennél ki jobban. Ennek az elemtartó tálcának van egy olyan funkció, de muszáj ezek meg is egy picit, hogy lásd. Van egy olyan funkció, hogy ide fel kellett volna ragasztani a falra egy ilyen elosztót, ugye a doboz miatt, meg hogy a USB-t ki lehessen vezetni, ez az elosztó, ahogy felragasztod, ez úgy esik le. Tehát ez nem maradott. A másik problémája, és most már lehet, hogy túlságosan ki is húztam, az a kábelezés. Itt nagyon hosszú kábel van, ami ebbe a csapdába, a csapdának a fogaiba bele tud akadni. Aha. És onnantól kezdve már nem tudod tekerni ezt a tárcsát, és az a probléma a tárcsában, hogy ez csak ebben az állásban, ebben a két állásban tudod rárakni ezt. Tehát, hogyha a kincset látod, vagy a csapdát. Tehát, hogy ha felesbe van, akkor nem megy vissza. Akkor ez nem megy vissza a helyére, igen, mert hogy kilóg a lólám.
És az a probléma, hogy ugye ez nem is moduláris itt, hogy nem le tudod tud venni a leszedni. tetejét. Szét kell bontani szinte. Vissza teljesen. kell bontani. Nekem vissza kellett bontani, mert a végén, amikor összeraktam, nem tudtam megfordítani. Pedig ötletes megoldás maga, és hogy a Lumia előszerettel alkalmaz kis elemeket, amit fogóként meg tudod fogni és ki tudod hozni, itt is az a növényke van. Most visszament. Reméljük, hogy tudod is forgatni vele. Úgy látom, hogy jó lesz ez. Jó lesz. Jó, szuper. Úgyhogy azt kell mondjam, hogy egyébként ez a kis banditátábor is egy zseniális készlet. Nagyon jól átgondolt egyébként, igen. Nagyon jó kis cucc. Nyilván vannak hiányosságai, például a fal vagy valami, igen. De én nem hiszem, hogy ezt más kereskedelmi forgalomba kapott készletnél is orvosolnak. De ők ezt nem is akarták más. És nem is biztos, hogy akarták. Ahogy én ismerem a Lumipixet, azért van annyi rutinjuk, meg kreativitásuk, hogy ők ezt direkt így akarták. Tehát nem azért, mert lusta volt, nem azért, mert most nekik ez volt a koncepciójuk ennél. Egyszerűen. Úgyhogy ez tök jó. Úgyhogy nagyon jó, benne, nem tudom, látjátok, de benne a ballamban is van világítás, itt két oldalról kapja a lámpa, két lámpa van, vagy egy lámpa van. Igen, a tábortűz pulzál ugye még, a fában van még bent, meg ugye ott van fent a fákja. Ezt azért így felhajtom, igen, és akkor ezt így megmutatjuk így is. Hogy ott vannak hogy bent. Nem csak a tárcsán vannak kincsek, hanem itt is, és itt van a kígyó egyébként, Szili. Nem tudom, hogy itt látszódik-e majd a videón, de az ott van ide. Igen. De az ott van ide. Hát most már nagyon sajnálom, hogy ebben nem jutott. Így. Ennek meg így kell állni, mert különben nem megy. Szóval zseniális. Nagyon jó készlet. Nagyon jó. Szuper. Ezt az aranyat már én raktam ide, mert ennek egyébként benn kéne lenni, de ezt az végén vettem észre, és hát érthető okokban nem szedem szét újra. Persze, nem baj, ott is jó. Bekerüljön, de ott is jó az. Jó. Ja, tényleg még egy részlet. Majdnem elfelejtettem, elnézni. Itt a fán van egy poszter. Tényleg? Aha. És megint a bankos készletre utal. Ezen a poszteren egy időpont van, egy dátum, meg egy óra, egy órában megadott időpont, hogy mikor lesz a támadás maga. Tehát zseniális. Egyszerűen frenetikus. Tehát lényegében összefüggnek a készletek. Igen. Kicsit. Az csak oda tol kicsit odébb már, ne rakjuk messze. És akkor ugye amit hát nektek nem, de ugye tegnapi nap építettük meg Csabival. Élőben. Csabinak ez volt az első Lumirix-es hangolós készlete, és egyszerűen megvette azonnal. Az ugye ez a vadnyugati aranybánya készlet, ami rögtön azzal kezdenék, hogy van itt ez a kis mellékes kis szekciónk, ez a kis daru emelőszerűség, amire én azt mondom, hogy nem feltétlenül látnom létjogosultságát vagy szükségességét. Közben volt egy kis intermezzo, a kislányom is benézett, ott jártunk, azt hiszem, hogy ezt én feleslegesnek tartom, kevésbé láttam a létjogosultságát, és amit te is mondtál, hogy a legeslegvégén kell összerakni és belefűzni a madzagot, és itt ezen a 2 kampós részen is átfűzni és összekötni, amikor nem azt mondom, hogy eleged van már építésből, mert ebből nincs elég, de hogy az építés legvégén, és ez volt a bajom a nagy Fantasztikus 4-es Baxter Buildingnél is, hogy összerakod a 7000 darabot, és akkor a végén rak még össze egy-két ilyen apróságot, stb., aminek szintén nem nagyon érzem létjogosultságot, és az már olyan időhúzás jellegű. Mert mondjuk ennek annyi talán lehet, hogy a hát, hogy kiemeli, persze kiemeli, és igazából itt van hozzá ez a zseniálisan kinéző kis csille, amiben ott vannak ezek a... Hát itt tudták megoldani, mert az aranyat az valószínűleg nehéz lenne úgy ilyen formába kívánjászni. De ez egyébként szerintem a legúj is ezek. De tök jól néz ki, nagyon jók a kerekei, tök jól forognak, és hogy ezt a 2 kis kampót, ezt rá tudod akasztani a 2 részére, és akkor itt van szépen a mechanika, amivel forgatod, és fel lehet emelni. Ja, tehát akkor ez működő, ez nem egy ilyen kamu technika. Nem. Az rendesen megemeli. Tehát, hogy... Igen, akkor így már értem, hogy miért mondta Zsolti a streamen, igen. Hogy... Csabi. De nem. Ja, másik Zsolti. Másik Zsolti a cseten.
hogy miért nem lehet forgatni valamiét. Valami. De mondjuk itt, hogyha a fejét tudnád forgatni, akkor itt ez elakadna. Igen. Tehát ez úgy lenne jó, hogyha itt ez a platform ez tovább kiérne. Igen, és rá lenne rakva, és azon forgatni lehetne. Igen. Igen, ez már csak egy plusz megoldás lett volna, és akkor működik. És akkor le lehet tenni. Tehát magát ezt a mechanika, ezt tetszik, meg értékelem, hogy benne van, csak most nem feltétlenül ad hozzá. És ha már chill le, akkor az a sheen elem, ez egyébként majdnem egészben van, ez a nagy sheen elem, egy kis toldalék van hozzá, ez úgy van megcsinálva ez a chill, hogy pont annyi a keréknek a kereknek a távolsága, hogy rámegy a sheenre, és végig lehet gurítani rajta. Igen. Egyébként ezt az elemet a Lego a hullámvasút készleteihez használja. Igen. Tehát egyszerűen kis zseniális megoldás ez is. Itt is megkapjuk a táborhelyet, ugye ez az eleje, de beállítottuk a figurákat, szintén pulzál, igen, az egy lőporos hordó, szintén printelve. Itt van egy toolbox, tehát egy kis ilyen eszközöket tartalmazó láda, az is printel van természetesen. Itt is van egy térkép egyébként, csak ezen konkrétumokat nem látni. Ez is egyébként egy régebbi készlet. Van egy sátor, ami azzal a típusú köpenyelemben van megoldva, amit a minifiguráknál is megszokhattunk, és itt vissza kellett hajtani az elejét, és úgy kellett belenyomni. Egyébként ez a kis gyűrött, tehát természetesen nem úgy néz ki, mint a renderelt képen, ahol szálgyenesen áll, de egyébként szerintem attól függetlenül tök jól néz ki. Hát ott sok részlet nincs bent, egy levélke van egyébként, benne meg egy üveg. Egy kis boríték, ez a pulzáló fény, ez nagyon tetszik továbbra is. És közben azon agyalok, hogy ezt hogy lehetett volna elemekből felépíteni ezt a körévet, de aztán arra jutottam, hogy a Lego, amikor annak idején csinálta a western vonalat, akkor az ő tipi sátrai, vagy hogy hívták azokat, azok is voltak anyaggal megoldva. Kis konzervek, itt is. Ami nekem nagyon tetszik, hogy itt van egy aranymosótál. Igen. Aminek kis aranyok vannak printelve az aljába. Annyi ugye nem szita lényegében, de tál. Van egy kis patak, ahonnan kimossák az aranyat. Van itt egy bikafej, neki támasztva itt a csont, csákány. De itt is a világítás, itt van egy ugye a lámpásba, van egy bent a hátsó részébe, meg fent egy fákja. Konkrétan ugye ezek a világítás elemek, amik benne vannak. Hanford Goldmine, itt is Enter at your own risk, printelve szintén minden, tehát az is zseniális. Hát belső részlet az nem sok van, ennek a kis, van itt egy kis ilyen teafőző kis edénke, ezt nem mutatja az útmutató sehova, hogy hova kell elhelyezni, úgyhogy mi csak ide berakjuk hátra. Van itt még egy ilyen kis kötél, ami nem tudom, vagy most vagy azon lehet följutni ide. Hát szerintem az arra van. Tehát valószínűleg ezért bár van. Én a renderképeken ezt errefelé láttam, kifelé. Ide kellett, ha jól rémlik, elhelyezni. Mindenhol kis aranyak hát az igen, elhelyezve. Ide van belehelyezve a box, ami szintén egy zseni megoldás. Icipicit lötyög egyébként, de egész jól tartja, az arannyal lehet könnyen kihúzni. Igen. Ennyi. Tök jó. Ez is akkor szépen ide becsusszan. Ugye ezt is lehet használni USB-vel, meg lehet ugye a 2032-es kis gombelemmel. Úgyhogy ez is... Elemek nem adnak a készletet, tehát hogyha valaki ilyen készletet vesz, és ha nagyobbat vesz, akkor valószínűleg az elemtartó box lesz benne. Igen. Tehát ez a háromás, vagy kétás, vagy lehet, hogy kétás. Lehet, hogy kétás elemek kellene, legyen ceruza elemek, a másikban meg ez. Tehát ezzel a kettővel dolgozik, nincsen vagy powerbankről, USB-vel is lehet szépen ezt üzemeltetni. Úgyhogy ugye ezek vannak a vezeték itt is minimálisan látszik talán bent, a legbelül, de gyönyörűen el van vezetve azokkal az elemekkel, amikkel lehet irányítani, nem látszanak. Nyilván teljesen láthatatlanná nem lehet tenni a vezetéket, de én úgy gondolom, itt hátul is ugye a fákja, de én úgy gondolom, hogy ez még így is bőven sokkal jobb megoldás, mint hogyha a Legót pimpeled utólag. Igen. Ezt talán Heclafix tudná. Igen, Dori tudná, igen. Mert azt hiszem, ő mondta azt. Igen, a Dungeons and Dragons talán azt felledezte, és mondta, hogy előről félhomályban gyönyörű, ránézel hátulról, igen, ilyenkor mindig a Simpsons mém jut eszembe, amikor össze van Homernek a hátán a
csomózva, így előről ilyen tök vékony, nem tudom, és akkor, tehát, hogy kész. És akkor ebben nem nagyon sok mechanika van, ugye ez is egy 650 darabos kézlet, ugye a csillét tudod mozgatni, emelgetni, a figyeknek tudsz ezt-azt a kezébe rakni, akár az aranyos utálatban, valószínűleg utána nem veszed ki soha többé szintén, ahogy te is mondtad. És ami itt egy kis bónusz kapott, bónusz mechanikát, az, hogy itt van ez a kis szürke, kis keresztelem, ami át van tolva egy kis kör alakú lyukas elemen, és igen, akkor mögötte meg van egy 3-as technikelem, ami egy forgó részen van, és ezzel konkrétan, tudom, remélem, hogy Csabi úgy rakta vissza tegnap az építésnél, hogyha ezt benyomod, ugye ez a dinamittal robbantást jelképezi, szépen kilövi ezt a sziklofonat. Tehát ezek a dolgok, amik nekem annyira lehet indokolatlanul nagyon tetszenek, de hogy... Nem, ez tehát, és egyébként, hogyha látod, akkor, vagy láthatjátok, hogy mögötte meg ott van az arany. Igen, ott van. Tehát az, ami kilöki az egész mechanikát, az aranyszínű. Az aranyszínű. Tehát azzal is azt akarja mutatni, hogy... Igen, és akkor azt visszaállítod szépen, teljesen ki. Húzod. Beállítod vissza, és akkor rárakod a sziklát, és el is van visszarejtve. Tehát, hogy egy pici kis robbantás, imitáció. Mondjuk a lőporos hordót azt én elmenném a helyükben a robbantás előtt, mert igen, felettébb veszélyes, hogy ott van tárolva. Úgyhogy itt ugye a végén meg van csinálva, hogy a Chilla egyébként, gondolom ez egy ütközőszerűség is lenne. Nem fogja meg. Hogy a másik oldalon nincs. Ott nincs, nem fogja meg egyébként. Tehát, hogyha elgújítod, átmegy rajta, de valószínűleg egyébként ütközőként szolgálna. Nézem, hogy van itt. Nincs. Tehát ütközőként szolgálna. Úgyhogy belül tényleg nem sok részlet van, azt láttátok, de kívül azért bőven. Meg tök jó ez az egész szikla. Cseppet sem volt unalmas az építés, attól függetlenül, hogy egy balra többnek látszik. Jól átgondolt. Nem volt egy olyan része, ahol rányomod és megrogyik, tehát megfelelőek az alátámasztási arányok. Tehát, hogy összességében zseniális. A Legónak volt annak idején, amikor a Western témát vitte egy ilyen bányászos készlete, nekik volt egy épület is rajta, egy kis épület, tehát nem egy nagy. Talán az még elfért volna. Elfért volna mellé. Vagy ez nem egy nagy alapterületű készletek. ide, és akkor ott ilyen cölöpökön áll a lába, és akkor úgy lépcső lehet felmenni. Ezt így úgy el tudtam volna képzelni, de igazából nincs hiányérzetem, mert így is hozza azt, amit hoznak kell. Nagyon jó hangulata van. És beleilleszkedik ebbe a témába. Ő is egy korábbi készletük, és igen, ugyanezt a tematikát viszi szépen végre. Ezekből egy gyönyörű asztalnyi diorámát lehet amúgy rakni. Egy olyan western diorámát, ami utána még azt kell mondanom, hogy játszható is. Igen. Tehát, hogy el lehet vele szórakozni és játszani. Úgyhogy tök jó. Reméljük, hogy ti is így gondoljátok. Azért is gondoltuk, vagy döntöttük úgy, hogy ezt úgy volt, hogy 3, de mivel sikerült ezt összeraknunk, akkor miért ne 4 készletet bemutatjuk itt a videóba. Ilyen nagy léptékű Brixes fanvolós bemutató még úgyse volt, ugye a postairatát láthattátok, meg azt a kis Cyberpunk busz megállót, amit összeraktam, egyébként azok is zseniális készletek, meg egyébként minden tematikájuk az egyébként én is ezt hiszem a honlapjukat, hogy minden tematikában találok legalább 2-3 olyan készletet, amire azt mondom, hogy Igen. Még olyan is, ami esetleg azt mondtad, hogy nem áll olyan közel hozzád stílusban, mert van steampunkjuk, cyberpunkjuk, sima town life, tehát mint ilyen city. Tényleg azt már akartam is mondani, hogy a town life-on belül, vagy valamelyiken van egy ilyen vízeséses faház. Igen. Aztán minimális átalakítással be lehet illeszteni. Igen, az a waterfall cabin, vagy mi a neve annak. Igen, akkor van ilyen farmer, ilyen retroházas, vakációs, tehát még vitorláshajójuk is van. Tehát, hogy elég szélesen lefedik a dolgok. Mozognak, és tehát ettől egyik zseniálisan néznek ki, ha ránézel, még azok is, amik esetleg tényleg stílusban nem állnak hozzánk közel, azokról is azt mondod, hogy látod benne az értéket és a kreativitást. Az meg, hogy látjátok, hogy ezek a kis készleteik is mennyi kis extra easter egg-gel, geggel, játszhatósággal föl vannak szerelve, akkor most gondoljatok bele egy nagyon. Egy 1500, 2000, 3000 darabos, mert nekik nincsenek olyan óriási készleteik, hogy 5-6 ezer, tehát az a legnagyobb az 3000 körül mozog. 3000 valamennyi. Igen, tehát hogy 3060. Tehát szerintem 4000 fölé, most nem akarok hülyeséget mondani, de még nem is mentek. Tehát még éppen megtartják azt a moduláris darabszámot, ami azt mondom, hogy még kezelhető. De azt már esetben képzelni, hogy a bankban mennyi extra cucc lehet
ez Én alapján. nagyon kíváncsi vagyok rá, nagyon kíváncsi leszek rá, hogy Úgyhogy milyen. Nagyon remélem, hogy mi megjön. annak számíthattok majd a bemutatójára a későbbiekben, mert biztos, hogy befogjuk, és szerintem mellé fogjuk rakni Igen. a bank mellé fogjuk majd rakni ezt a kis postakocsit. Ezt csak azért akartam így gyorsan megmutatni ezt a készletet, hogy ez is mekkora különbség egy olyan nagy céggel szemben, mint a Lego, hogy ez egy pár száz elemes készlet, és nem izélnek azzal, hogy nyom be az ujjaddal, tép szét, hogy ki tud nyitni, hanem egyszerűen csak itt le van ragasztva, És felnyitod, felnyitod. és kultúráltan benne vannak a dolgok. És nagyon minőségi, most nem mondjuk ki, de úgyis láttatok már, de nagyon minőségi a tartalma. Mind az útmutatótól kezdve a ledekig át, a service cardig, az útmutató elején mindig van kis sztori, szinten még plusz extra leírások, tehát nem csak oda van. Tényleg azt is elfelejtettem Tehát, mondani, hogy magában az útmutatóban is úgy kezdődik, hogy ráhangol erre a westernes vonalra egy sztorival, egy pár sorral, vagy leírással, egy beállított jó kis képpel. Igen. Tehát, hogy nagyon, nagyon... Már ott elkapja Igen. az embert az egész. Igen. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy elhoztad őket, Zsolti. Nekem is élmény is volt egyébként látni így őket egyben, meg megnézni, meg ezek a kis apróságok, amikkel itt találkozik közben az ember, továbbra is megerősített benne, hogy a kompatibilis gyártók között a top 3-ban simán benne van a Lubrix. Így van. Magasan. Nehéz lenne egyébként top 3-at kialakítani, lehet, hogy top 5-öt könnyebb lenne, mert azért vannak, de benne van. De csak azért nehéz, mert igazából rögtön le lehet zárni azzal azt a vetékedőt, hogy kihasznál csak GoBrix-et. Igen, és aki azt használ, az kész. Az ott van. Az utána onnantól már ami emel rajta, az a kreativitás, a kis plusz dolgok, stb. Ami azok az odafigyelés. Esetleg az alternatív figura megoldás. Igen. Nekem pont a Pantazis az, ami... Igen, mert az is ott van fej mellett, ugye. Ők most mennek bele a light kites szettekbe, viszont de minőségben ők is. Tehát, ha az összhatást nézzük, ők is ott vannak. Meg építéstechnikában is nagyon jók, tehát ötletes tehát, hogy fej mellett, viszont igen, tehát, hogy az igazság, hogy én meg pont fordít vagyok, nekem egy picit a fantazis figek egyébként jobban tetszenek valamiért, azok a nagyfejű figek, meg az ültethetőség, a megoldás, hogy ki lehet cserélni a tozdót. Igen, hát igen, lehet, hogy azért is, de viszont ugye, hogyha light-kites moduláris épületeket nézünk, akkor még azt elmondhatjuk, hogy szinte a Lumbrix van a toppon, alternatív készlet, alternatív kategóriába. Nem is az alternatív, már kezdve nem szeretni ezt a szót, csak kompatibilis kategóriába. Tehát, hogy... És mindezt úgy, hogy ez a készlet, ez 8-9 ezer forint volt. Tehát, hogy de ezek is, tehát ez is valami... 9 ezer forintos készletben benne van a világítás. 15-20 között van ez is. Igen, ez egy 18 ezeres készlet. Elmondtuk az élőbe is, hogy oké, hogy esetleg más kompatibilis márkákhoz képest, ha darabszámot nézem az árhoz, akkor egy magasabb. Ez is, meg a Pantazis is egy magasabb árérték kategóriát képvisel, vagy magasabb árkategóriát képvisel, de magasabb minőség. De igen, pontosan, tehát ezért kapsz LED-kiteket, még USB-t is hozzá, maga az élmény, a dobozdizájn. Hogy nem csak úgy oda van csapva neked valami kis zacskó. Hogy ezek minden téren prémium minőséget hoznak, így azt mondom indokolt, és még mindig töredékáron megkapod a Legóhoz képest. Igen. Árérték arányában még mindig sokkal jobb, mint a Lego. Ha visszaszámoljuk a darabszámra az árat, akkor még mindig azt mondom, hogy 30 forintra jön ki, az még mindig egy nagyon baráti. Igen, és hogyha valaki nagyon a Lego szocializálódom, mint például én ezért egy másfél éve még ezt el nem bírtam volna képzelni, hogy én hozzányúljak valamilyen kínai cucchoz. És át lett tehát de mondjuk bennem még erősen él a Lepinnek a katasztrófája, tehát amit az okozott. Meg az nagyon alávágott ennek. Tehát azért az nagyon visszavette a kínai gyártók kedvét, lendületét, megítélését azt nagyon. De örülök, hogy így bele sikerült. És egyébként én Zolinak köszönhetően látom, hogy azért ez már nem az a kínai Lego, amit le kell fikázni a sárga földig. Tehát ez nagyon nem az. Nem. Fejfej mellett. Ők fejfej mellett egy szinten vannak a Legóban. Igen. Ezt pont Szilinek írtam a chatbe, hogy ha a Legó nem lenne ráprintelve a bicskökre, hogy Lego, meg minden elemre, akkor az életben nem különböztetnéd ezt a kettőt. És az Istensztegi kiállításon is ezt láttuk, ahogy nézték az emberek, hogy sokaknak le se esett, vagy utána esett le, hogy nem azt látnak. Igen. Úgyhogy mert ő írta erre azt, ugye ezért mondtam is, hogy egy korrekt szett, és mondtam, hogy nem. Igen. Ez nem korrekt szett. Igen. Tehát, hogy ezek nem korrekt szettek, ezek ettől egyik zseni kis szettek, és hogy ezeknek szerintem, ezek iszonyat kelendőek lennének, hogyha a Lego berkein
belül jelennének meg. Nem véletlen szerintem az sem, hogy a designer programban állandóan nyer egy srác a Iluki a West End témájával. Mert lenne Már rá most azt hiszem kereslet. harmadjára nyert. Tehát, hogy azért, mert egyszerűen a kastélyos téma mellett ez a másik, Ez a ami másik. hiányzik. Igen. Úgyhogy köszönöm még egyszer, írjátok meg a kommentbe, hogy nektek hogy tetszenek ezek a szettek, találkoztatok-e már Funhall Lumibrix szettekkel, ha igen, miért voltak a benyomások, hogyha kíváncsiak vagytok rá, stb., akkor videó leírásában linkek, mindenhez megtaláljátok, engem is lehet keresni, és akkor beszerezzük, mert még mindig tényleg nagyon barátiak árértékarányban, ők mindig eredeti dobozba Igen. küldik a készleteket egyébként, tehát ez a prémium hatás úgyis megvan. Ha bizonyos készleteket be lehet szerezni nélkül is, de látom én, de azt mondom, hogy náluk azért megéri eredeti dobozzal Igen. beszerezni. Mondjuk azt nem tudom, mert a Barville is... Lehet, de ott sok ott is eredeti dobozzal érkezik, de van néhány olyan, ami nélkül tud választani, vagy megvan az opció, igen, hogy nem, és az még ugye csökkent az áron egyértelműen, de ezeknél a prémium hatáshoz, meg a teljes élményhez higgyétek el, hogy hozzá tartozik a doboz. Kell a doboz. Ez most egy kis doboz, úgyhogy ezen többképp nincs, de ennek a dobozán például úgy, ahogy azt hiszem, hogy ennek a dobozán is volt egy hátulján egy kép, egy világítással, világítás nélküli kép, tehát hogy még ott is van egy kis plusz info, meg az oldalán is, tehát nem minden doboz csak ennyiből áll, de hogyha csak ennyiből állna is, akkor is azt mondom, hogy itt az eleje is már önmagában egy nagyon pozitív, nagyon szép kialakítás, az pedig külön tetszik, hogy minden egyes készletnek külön logója van az adott témán belül. Nagyon jó. Igen. Nagyon jó. Igen. Hogy írjátok meg a véleményeteket, lájkoljátok a videót, iratkozzatok fel a csatornára, keresétek fel Zsoltinak közösségi elérhetőségeit, azt is mindig megtaláljátok. Ő nagyon részletes leírásokat készít minden készletről, képekkel, úgyhogy ott is megszemlélhetitek őket, valamint el is olvashatjátok. Ez a videó ennyi volt mára, jó, hosszú lett, talán az eddigi leghosszabb bemutató a csatornán, de nagyon reméljük, hogy tetszeni fog nektek, mert ezekről tényleg érdemes. Meglátjátok, hogy lehet is beszélni. Igen. Annyi dolgot tartalmaznak. Igen. És a jövőben bőven lesznek, mert mi is beszéltük már Csabival, hogy mi is valószínűleg a kis kedvezményünket, mert azért nekünk ugye, hát most Creator, ez a nagyköveti programként van egy előnyünk, hogy ugye tudunk kedvezményesebben is beszerezni, hogy mi is fogunk beszerezni készletet még. És arra is van esély ebben a programban, hogy kapunk is még majd a Lumibrix-től, mert hogy benne van ez az opció. Úgyhogy mi még egyszer köszönjük egyébként így párban is ezt a lehetőséget, és Csabi nevében is, hogy csatlakozhattunk a Lumibrix Creator programhoz. Külön kiemelendő, tudom, hogy rengetegen dolgoztak ott a Luminál, de Lukaszt, aki mintha mindenhol ott lenne, igen, ilyen kapcsolattartóként, stb. Mindenhova odaér a keze és intézi a dolgokat, tehát nem tudom, hogy mekkora energiát vetsz bele, de hogy embertelen, azt látom, és az egész cégnek ezt az egész hozzáállását, meg amit itt összehoztak, és a jövőben tényleg nekik is sok sikert, és reméljük, hogy ezt a kooperációkat, ezt tudjuk akkor egészen sokáig már most így a jövőbe vinni. Úgyhogy várjuk a kommenteket, ti vigyázzatok magatokra, jók legyetek, köszönjük, hogy itt voltatok velünk, sziasztok! Sziasztok!